A nagy harcos. Ahogy haladtunk előre a Mahajána ösvényén, a szellemi barát orvosként bánt velünk. Kezdetben a vele való kapcsolat részvételjes, barátságos, világos és kiszámítható volt. Amikor meglátogattad a barátodat, ő mindig ugyanabban a székben ült, és mindig ugyanazzal a teával kínált. Mindent precízen csinált, és mindenben megkövetelte a precizitást. Mindig figyelmeztetett, ha valamit pontatlanul csináltál. Vagy az is lehet, hogy a szellemi barátod sok őrült dolgot művelt, de ez a stílus is kiszámítható volt. Még el is vártad, hogy figyelmeztessen, amikor túlságosan kiszámíthatóan cselekedtél. Mindkét esetben féltél attól, nehogy a guru megváltoztassa a stílusát és kiszámíthatatlanná váljon. Szeretted volna mindig megőrizni a lágy, kellemes és békés kapcsolatot. Nagyon kényelmesen érezted magad. Nyugodtan bízhattál a helyzetben. Teljes szívvel átadhattad magad, és belemerülhettél ezekbe a körülményekbe. Mintha egy vasúti kocsit figyelnél, amelynek állandóan, megállás nélkül forognak a kerekei. Így nem érhet meglepetés. Remélted, hogy a barátod mindig kedves és nagylelkű lesz irántad. De egy bizonyos ponton ez a fajta kapcsolat elakad. Túlságosan engedékennyé válik, így el kell vágni. A szellemi barátod elfoglalja a székedet, és te a helyet sörrel kínál. Összezavarodsz, és úgy érzed, mintha kirántották volna a talajt a lábad alól. Rendszeres és kiszámítható kapcsolatotok veszélybe került. Cselekedetei kiszámíthatatlanok, és a nyugodt légkör már a múlté. Ez egy nagyon fájdalmas élmény. Megőrült az orvos, és ez egy félelmetes dolog. Nem szívesen bízunk egy megvadult orvosban vagy sebészben, de nem tehetünk mást. A szüleink gondoztak bennünket, az orvos kezelt, de most valódi felnőtté kell válnunk, aki kész szembenézni a világgal. Kezdőharcossá kell válnunk. Az odaadás ezen a szinten azt is magában foglalja, hogy különös engedékenységgel fogadjuk azokat a nyilakat, amelyeket a szellemi barát röpít felénk. Meg kell tanulnunk hinni a háború titokzatos művészetében. A vadzsrajánában a háború nem a győzelem elérésére való törekvést jelenti, hanem egy elfoglaltságot. A guru a harcos ős típusa, aki a háborút és a békét egyaránt ismeri. A mester egy nagy harcos, aki ismeri a világ titkait, a világ misztikus jellegét. Tudja, hogyan működik a világ, hogyan zajlanak le a helyzetek, és hogyan eshetünk a helyzetek csapdájába. A guru iránti odaadás akkor fejlődik ki igazán, amikor felismerjük, mennyire nehezen tudunk boldogulni egy háború kellős közepén. Ezért szükségünk van egy mesteri harcos tanítására. A hadviseléshez szükség van arra, hogy óriási bátorsággal kezeljük a felmerülő helyzeteket, készek legyünk megküzdeni velük, és higgyünk az élet misztériumában. A guru fantasztikus ügyességgel egyszerre fejleszt és rombol minket, mert képes a valós világgal kommunikálni. A valós világ pedig pozitív vagy negatív módon kommunikál velünk. Ez a titkok egyike. Az emberek ezt varázslatnak nevezik, de azt hiszem, nem pontosan értik, miről van szó. A varázslatról általában a képregények álmai jutnak eszünkbe, ahogy Clark Kentből hirtelen Superman lesz. De a guru nem fordít bennünket fejjel lefelé, és a levegőben sem fogunk lebegni. Olyan misztikus képességgel sem rendelkezik, hogy egyszerre öregnek és csecsemőnek lásson valakit. Csúszómászóvá sem képes változtatni az embereket, hogy megvallják neki a bűneiket, és azután újra emberré változtassa őket. Persze az emberek vágynak ilyen képességekre. Hatalmas dolog lenne, bárcsak poloskává változtathatnám ezt az embert, hogy agyon taposhassam. Túl sok képregényt olvastunk. A misztikus erő csak a valósággal való nagyon közvetlen kapcsolaton keresztül juthat kifejezésre. Együttérzés nélkül semmi sem történhet. Nem hódíthatjuk meg a világot, ha győzelmet akarunk aratni valami felett. Éreznünk kell, milyen erős kapcsolat köt össze bennünket a világgal, különben a világhoz való viszonyunk csupán képzeletbeli, és a guru iránti hamis odaadáson alapul. Nagyon direkt és személyes kapcsolatot kell kiépíteni a guruval. Lehet, hogy 20 millió dollárt ajándékozol a szellemi barátodnak, akit nagyon szeretsz, de ez még nem elég. Az egódat kell átadnod neki. Meg kell kapnia az eszenciádat, az életlevegődet.
Nem elég, ha a szőrödet, a hajadat vagy a körmödet adod oda neki. Valódi lényegeddel kell meghódolni előtte. Még ha az összes tulajdonodat odaadod neki, az autódat, a ruháidat, az értékeidet, a pénzedet, a kontaktlencsédet és a műfogsorodat, az sem elég. Mi lenne, ha önmagadat adnád oda, ezeknek a dolgoknak a tulajdonosát? Az önátadásod még mindig ügyetlen és nem teljes. A tanítók, különösképpen a Vajrayánában elvárják, hogy teljesen átadd önmagad. Nem elég, ha lenyúzod a bőrödet és a húsodat, szétszeded a csontjaidat és kiveszed a szívedet. Mi maradt még, amit oda tudnál adni? Az a legértékesebb ajándék. Lehet, hogy büszkék vagyunk, amiért az egyik ujjunkat a gurunak adtuk. Más esetben levágtam a fülem és nekiadtam. Vagy pedig azzal biztosítottam az odaadásomról, hogy levágtam az orromat. Remélem, hogy elfogadja, és annak jeleként értékeli, hogy mennyire komolyan törekszem a spirituális ösvényen. Remélem, hogy értékelni fogja, hiszen olyan sokat jelent nekem. Az őrült bölcsesség mesterének az ilyen áldozat nem jelent semmit. A Vajrayána meghódolás ennél sokkal fájdalmasabb, erősebb és bizalmasabb. A kulcs a teljes kommunikáció. Ha bármit visszatartasz, akkor a kapcsolat hamissá és tökéletlenné válik. Ezt pedig mind a ketten érezni fogjátok.